Sziasztok, Szandra vagyok, és elhoztam a legújabb gameplayemet. A mai gameplayben a szerdai frissítéses videót veszem föl. A hangom miatt előre is bocsi, hogy egy kicsit furább, de be vagyok egy kicsit rekedve. Nem tudom miért, de most ez úgy kellett, biztos. És mivel három gyönyörűséges új Jorviki vadlovat hoztak be, ezért jöttünk újra Gerihez, akit már ott látok, hogy ott vagy, látok. És megnézegetjük az új lovakat, de nem is húzom tovább az időt, menjünk oda. És szó szerint nekem először nem tetszettek, mert hogy mi ez, hogy egy jorviki vadló, egy Shire méretű, és vov mekkorák, uram isten, de egyet fogok venni, majd ez a videó legvégén kiderül, hogy melyiket, mert már az egyiket kinéztem. Mert végre van pénzem, uramisten. De akkor kezdjük is el inkább a másik oldalt, ha itt éppen nézegetik a lovat. Szóval Allegria, csak nézeges ott, hogy én tudjak elemezni. Ez úgy néz ki, mint egy My Little Pony. Eskü. OMG. Hát, olyan, mint amikor az ilyen kislányok így játszadoznak, hogy na, akkor fessük be mindenünket rózsaszínre. És megalkotják ezt a lovat köböl. És így a pacák, a festékről azok itt maradtak, a többit meg így bevártották valami festékbe. Itt is itt van egy ilyen kis paca, meg a farkánál is egy paca. És itt is. De látom, hogy kékkel is játszadoztak, meg narancssárgával is. Hát... mit ne mondjak? Még a szeme is olyan. Mi ez? Rózsaszín? Hát, nekem nem tetszik, de akinek tetszik, az vigye. De nekem viszont ez az alakja nem tetszik, de a sima alakja az még úgy tetszik, mert különleges. De mivel nem tetszik ez a rózsaszínes cucc, és inkább ezt a rózsaszínes színt fogom meglátni. Viki! Szia! Na, ilyen visszatérve. Ezt a rózsaszíne... nem tudom kimondani, hogy rózsaszín. Rózsaszínes színt fogom nagyjából látni az edzése során, ezért inkább nem tetszik, arra hajazok. És, ja, igazából ennyi a véleményem. De majd lehet, hogy tudok mutatni így gameplayben róla a felvételt. Lehet, hogy meg tudom kérni Corint, hogy felengedjen. És ha szeretnétek olyan videót látni, amiben megveszik mind a hármat, akkor lessétek meg Corin új videóját, amit lelinkelek majd a leírásban. Mert iszonyan durva, hogy megvettem mind a hármat, és mind a hármat fel is fogja edzeni, szóval ügyi vagy Corin. De akkor menjünk is tovább a zöldre, ami szerintem már elfogadhatóbb, mint az a rózsaszín, mert az tényleg nagyon durva lett, szerintem. És... ja, ez úgy néz ki, mint egy fű, mert itt ugye itt a föld része, és a sörénye, lábai, meg a farka olyan füves színű, meg az orra. Szerintem aranyos. Meg tényleg ilyen mágikusan néznek ki, és nekem ez zöld, ez tetszik. Főleg ez a hát. Mert nézzétek meg, hát úgy néz ki, mint a fű lenne. Meg ilyen levelek. Szóval nekem tetszik. Na hát igen, igazából szép, meg nekem nagyon tetszik a sima színe is. Az is ilyen barna és full fehér sörény és láb. És az utolsó pedig ez a kék, ami nagyon extrém, és nekem nagyon tetszik amúgy. Csak a sima alakja nem tetszik, hogy az is sima fekete, mert gondoltam, hogy ilyen hú, kék a ló, akkor legyen valami extrémebb színű, mert ja, hát ja, miért ne? De amúgy nekem nagyon tetszik, hogy ez ilyen ombre hatású lábai vannak, sörénye, farka kék, nekem nagyon tetszik ez a kék szín, és a szeme is nagyon, nagyon tetszik, szóval ez a ló nagyon tetszik. És 5,99-be kerülnek, és ugye itt le is írták, hogy lassabb, mint a többi ló. Ahhoz képest, hogy Shire méretűek, akkor is lassabbak.
Mert ugye az előző vadlovak azok kisebbek voltak, szóval ilyen póni méretű, és az persze, hogy lassabb. És ja, hát igazából ennyi az elemzés. Majd ha feljutok Korintba, hátha, akkor lesz majd egy összefoglalóbb elemzés a három színről, de ilyen jármódokat azt most is meg fogom tudni mutatni, hiszen megveszem a zöldet! Yay! Igen, ő rá esett a választás, mert alapból a kék tetszik a legjobban, csak mivel sima, fekete az egész alapszíne, ezért inkább a fűre gondoltam. Hát a pinkről meg inkább nem mondok semmit, mert az eléggé fura számomra. De akkor vegyük is meg! Juhúj, de íz ki! Amikor ugye megvettem ezt a lipicait, és még ő sincs feledve, amit láthatjátok, szóval nem tudom még mi lesz itt. Megint felhalmozom itt a lovakat, akkor nem lesz jó. Szóval lassan rá kell szánnom magam, hogy meglegyen az edzős videó. Szóval aki edzős videót szeretne, az lassan megkapja, mert fel kéne edzenem már a lovakat. Hát gondolom valami green vagy grass lesz. Green Angel. Nem tudom, igazából nevekkel sose voltam jó. Green Eye. Nem is olyan rossz. Green Flower. Legyen Flower. Green Flower. Nem tudom, az úgy megtetszett, mert ilyen természet, és zöld, és ló, és vadló, szóval flower. De akkor csaj lesz. Megvettem! Na, akkor gyorsan menjünk is rá. És döntsétek el, hogy először a Jorvik vadlovat edzem, vagy esetleg ezt a Lipicait, vagy a kis játékból, tudjátok, az a Star Stable-ös Csikó neveldéből megvegyem a Mustangot, és azt neveljem föl. Azt még nem tudom. De aki nem ismerni ezt a játékot, annak szólok, hogy töltse le. iOS-re van, és Androidra van ez a játék. Vagyis a Play Áruházból, meg az App Store-ból meg tudjátok, vagy le tudjátok tölteni. És ennek a játéknak az a lényege, hogy fel kell nevelnetek egy kis csikót, szóval minden nap edzenetek kell vele, meg ilyenek. És a 10-es szintre föl tudjátok adni, ugye egy nap olyan 5 feli van neki, és még egy tréning. Ugye több tréning is lesz majd, csak mindennapi szükségletek és tréning van a kis csikónak. Azt hiszem 6-os szinten nő fel. Szóval így nagy ló lesz, Mustang, és 10-es szintet eléri, akkor megadja azt a lehetőséget a játék, hogy 969 Starcoinsért meg tud venni azt a Mustangot. Szóval szerintem tök megéri amúgy. Igaz, hogy drága, de ezek a Mustang színek, amik ott vannak, hogy van egy szürke, tarka, és ami nekem van, az a krémfakószerűség. Szóval ezek nincsenek benne az SSO-ban. Ezeket csak úgy tudod megvenni, hogy felneveled őket, és megveszed a játékon keresztül. És nem tudom, én még nem döntöttem el, hogy ne vegyem-e meg az egyiket, mert nekem nagyon tetszik az a krémfakó, csak nem biztos, hogy a játékban is tetszeni fog, mert ugye egy kicsit más a grafika a játék és az SSO között, de ezt ti is majd megpillanthatjátok, ha játszatok azzal a játékkal, de ennyi is ez a kis promóció a játéknak. Menjünk ki, és nézzük meg, hogy milyen lesz a zöld szépségből. Olé! Hello! Nekem nagyon tetszik ez a szín amúgy. Itt a pink. Ez a pink lovacska. Mert ne, neki, neki, na. Neki tetszik ez a színe, csak ez a pink nem tetszik.
Na, hát eléggé szép lett szerintem. Csak a sörény olyan fura. Megnézzük, hogy lehet állítani sörényt. Hát, ha szebb lenne. Bár így tényleg ilyen vadlovas sörénye van, és tök menőn így megy a sörénye. Szóval azt is... és nem. Szépen megcsinálták. Hát akkor mindegy. Egy bogyózott sörényt én elképzeltem volna neki, de... Hát most, ha nem lehet változtatni, akkor nem. De nézzük, hogy hogyan alakul át. Szépen Landonhoz, vagy Landonhoz elmegyek. Csű! Hát ugyanúgy megy, mint a Shire, csak más a sörénye, szóval szerintem a mozgását se kell firtatnom. Nem csinál semmit a space-re, oké. Yahoo! Yahoo! Na lassan el kell kezdeni átváltozni. Na. Aha. De régen volt már ez, hogy így átváltoztattam én lovat. És... Oh, pont a bokorba megálltam. Na szóval, Green Flower, az új szerzeményem, a kis Jeanette Nice Storm Family-ben. Yay! Igen, majd egy szettet keresek rá, majd valamikor. De hát akkor ennyi is lett volna ez a videó, ez a kis szerdai frissítéses videó, és nagyon köszönöm, hogy megnéztétek. Ha tetszett, akkor like, meg ilyenek, jó? Ezt nem... Szóval, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és találkozunk a következő gameplayemben is, addig is. Sziasztok!